Hello mindenkinek, Nagykutya vagyok, és ez a Non-Stop Minecraft következő kiadása, amelyben a Wolfenstein várat fogom bemutatni. Ez az egész a Wolfenstein első szintjének a Minecraftosítása. De mielőtt ezt bemutatnám, ezt akartam nektek megmutatni. Ez egy teljesen lapos szint, nagy biomokkal. Ez egy rendes földpálya, és itt véget ér az egész, ugyanitt az is. Ez a 6.2-nek a legjobb újítása szerintem, mert ez egészen frankó, hogy akkor kreatívva is fönt lehetünk azon a rendes földön, ott leásunk, és simán látjuk az érceket, meg minden. Na mindegy, és akkor most ezt akartam nektek bemutatni. Hát ez így néz ki. Kaput azt még nem építettem rá. Akkor elmegyünk oda, ahol ugye a Wolfenstein-t kezdjük. Mutatom is mindjárt. Urrá, megint nem ott mentem be, ahol kell. Na igen. És ugye a Wolfenstein-de úgy kezdtük, hogy egy ilyen kis föld alatti járatban, börtönökben vagyunk. Akkor megépítettem ezeket a börtönöket is. Nagyon frankóságos lett. Itt vannak ugye az ágyak, ez az egész a börtön. És most ugye itt nincs gomb, ja de nálam van itt egy gomb, most ezt ki tudom nyitni. És most ugye el kellett jönni erre, itt fölvettünk egy pisztolyt, Minecraftban ugye nincsenek fegyverek. Na mindegy, és akkor itt föl kellett jönni. Igen. Mindegy. Hát ezt, amit az egészet építettem, ez egy napba került, úgy non-stop egy napba. Na hát akkor most. Igen, akkor mutatom, hogy erre mi van. Itt ilyen különböző szintek vannak végig. Hát ez olyan szinte egy várbemutató. Itt is egy ugyanolyan szint, itt is. És itt kijutunk az első bástya tetejére, ahol le is lehet kapcsolni a fényeket. Na most akkor mutatom, hogy mi van tovább. Igen, ugye most akkor erre lejövünk. Igen, akkor itt van egy ilyen műszaki szoba, vagy minek is nevezzem. Igen, na, urrá. Ez az ajtó meg ennek az alagútnak a másik bejárata. Erre meg van a várfal. Azt hiszem. Ja igen, erre van a várfal. Akkor itt föl lehet jönni. Itt ez, ami itt van, azt mindjárt mondom. Na, itt van akkor ez a várfal, ennyi. Akkor itt lejövünk. Itt ezt megnyomjuk. Akkor ez kinyílik, ki lehet jönni. Hát itt van ez a terület. Ez a, hát olyan, minek is mondjam. Hát ilyen, a cellába, mi a fene, ilyen, ahova kiengedik a rabokat. Na, hát most ezzel nem foglalkozok. Akkor erre mutatom, mi van. Igen, erre. Hát itt bent a várfal másik fele van, ugyanez itt is. Akkor itt ez majd később. Akkor itt egy ilyen biztonsági ajtónyitó. Ez a kis pisztonos rendszer. Ugye itt egy homok valami, egy homok. Na, alatta meg ragacsos, meg rendes pisztonok, rajta fa, közötte üveg, és rá egy nyomólap. És ezt a blokkot el kell juttatni ebbe a lyukba, ahol lenyom egy kapcsolót, vagyis lenyom egy ilyen nyomólapot, és kinyílik egy ajtó. Na most ez nem fog ajtót nyitni, csak mutatom, ez csak egy ilyen rekonstruáció, hogy itt most eltolja erre. Igen. Akkor most végig fogom játszani, végig szórakozom. Igen. Most ezzel kitolom. Igen. Már mindjárt meg is van. Igen. Tökéletes. És... Na. Újra. Benne is van a lukba. Na akkor ez így nyitna ki egy ajtót. De mindegy, ez elég frankó játéknak is. Akkor itt van egy raktár. Ez is ilyen ötlet, hogy lehet szépen betenni ezeket a dobozokat. Mondjuk ezekben még nincs semmi, de azért itt a fáklyák, meg a fa, meg itt a dobozok elég frankó mutatnak. Na, akkor erről ennyit. Most
egy börtönfürdőszoba berendezését fogom mutatni. Akkor itt van ugye, itt a kézmosó, itt a WC, és itt van a zuhanyzó, és ugye mivel ebben a Wolfensteinben is a zuhanyzóból kell megszökni, ezért itt is építettem egy ugyanolyan alagút rendszert. Igen, hát itt egész rendesen el lehet tévedni, mit nem mondjak. És valahogy meg kell keresni a kivezető utat, ami erre felé lesz, itt is van. Igen, mindegy, én most kirepülök. És akkor ugye a másikban is úgy volt, hogy itt nincs lyuk, itt nem lehet megmenekülni, de ezek a két blokk és rajta egy ilyen víz, ez elég jó szerintem, sima zuhányzónak is nem kellene menekülőútnak lennie. És amire a legbüszkébb vagyok, az itt van bent a szörnyek mellett, ez a TNT ágyú. Ezt meg is fogom mutatni, hogy kell építeni, ezt lenyomjuk, és hát ez most rosszul jött ki, de ezt majd befejezem máskor. Na mindegy, most a TNT ágyút megmutatom, hogy kell megépíteni. Akkor először is mindent, ami nem kell, kiveszünk. Kell egy gomb, a redstone, késleltető, meg hát amiből akarjátok blokkból építeni, kell víz, meg TNT. Ennyi úgy nagyjából. Akkor most ezt 8 blokk hosszan ki kell tenni, ez 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, igen, tök jó. Na akkor ez mellé is 2 ilyen emelvényt kell csinálni, és ebből is a végéig el kell vinni. Akkor itt egy blokkot ki kell hagyni, és egy ilyen kis U alakban le kell fedni. Igen, akkor erre a felére kell tenni egy magasítást, ide meg, amit elfelejtettem, kell egy kőlap, hogy ne folyjon ki a víz. Ide egy frankó kis kőlapot. Igen, akkor most be lehet kötni a redstone-t, ugye itt végig kell vezetni, idáig, a másik oldalon abba kell hagyni, igen, és akkor ide kell tennünk késleltetőt, 3-at, nem többet. Igen, ezt 1/10-re kell állítani, ezeket meg 4/10-re, és ez ugye 9/10-es késleltetéssel fog 9/10-es késleltetéssel fog elindulni nekünk ez a második TNT, és akkor ez meg is volna, csak a víz kell bele, meg a TNT. Ide kell helyeznünk egy TNT-t, és így végig a vízben, hogy ne robbanjon szét, mert nem frankó, hogy krátert hagy maga után. Ide a gombot, és el kell indítani. És most ki is lövi a TNT-t. Igen. És azért kell ez a 8/10, mert a levegőben akarjuk, hogy fölrobban, mert én olyat láttam, hogy majdnem 15/10-es késleltetéssel indította el, és akkor a levegőben épített egy céltáblát, és neki ment, leesett, és utána robbant föl. Ez a 9/10-es pont ott fog fölrobbanni, ahol kell. Na most ezt a Wolfenstein várat eléggé szétbuherálta. Mindegy, ezt majd befejezem később. Na hát, akkor ennyit szerettem volna. Kösz, hogy megnéztetek!